A mai videóban az egész számok összeadásával és kivonásával foglalkozunk. A táblázatban a legfontosabb tudnivalókat láthatod, vagyis egész számok esetében, ha a műveleti jelek és az előjelek megegyeznek, amit sárga színnel jelöltem, akkor az összeadásként értelmezendő. A zöld színben pedig azt tüntettem fel, hogy ha a műveleti jelek, illetve az előjelek különböznek egymástól, akkor az kivonásként értelmezendő. A következő dián mutatok is erre néhány példát. 8 nagyon egyszerű feladat segítségével fogom elmagyarázni a táblázatba foglalt ismereteket. A zárójelekben láthatod az úgynevezett előjeles számokat, illetve a zárójelek között az úgynevezett műveleti jeleket. Ezek a műveletek ugye most ebben a feladatban az összeadások és a kivonások lesznek. Az első feladatban a plusz 3-hoz hozzá kell adnunk plusz 2-t. Ahogy a táblázat is mutatta, a plusz pluszból ugye összeadás lesz, tehát a 3-hoz adjunk hozzá 2-t. Annak az eredménye pedig 5. A második feladatban a plusz 3-hoz adjunk hozzá mínusz 2-t. Itt azt látod ugye, hogy a műveleti jel és az előjel különbözik, tehát akkor az kivonás lesz, vagyis a 3-ból 2-t kell kiszámolnunk, ami 1-jel egyenlő. A harmadik feladatban a plusz 3-ból vegyünk el mínusz 2-t. Itt megint megegyezik a műveleti jel, illetve az előjel, tehát ez ismét összeadást fog jelenteni, vagyis 3 meg 2 az egyenlő 5-tel. A negyedik feladatban a plusz 3-ból vegyünk el plusz 2-t. Itt különbözik az előjel és a műveleti jel, tehát ez megint kivonásként értelmezendő, vagyis 3-ból 2 az egyenlő lesz 1-jel. Az ötödik feladatban a mínusz 6-hoz kell hozzáadni plusz 3-at. Ez ugye természetesen megint összeadás lesz, vagyis a mínusz 6-hoz hozzá kell adnunk a 3-at, és ezt a számegyenesen fogom neked megmutatni, amit képzelj úgy el, mint egy hőmérő, amin reggel mínusz 6 Celsius fokot mérünk, majd a nap folyamán melegszik az idő 3 Celsius fokkal, tehát ennyivel lesz melegebb, vagyis a hőmérséklet így mínusz 3 Celsius fok lesz. A hatodik feladatban a mínusz 6-hoz hozzá kell adnunk mínusz 3-at, ugye a plusz-mínusz az kivonást jelent, vagyis a mínusz 6-ból el kell vennünk még 3-at. És ha visszatérünk most megint ehhez a hőmérős példához, akkor most reggel megint csak mínusz 6 Celsius a hőmérséklet, és még tovább hűl az idő 3 Celsius fokot, és ebből láthatod, hogy mínusz 9 lesz az eredmény. A hetedik feladatban a mínusz 6-ból el kell vennünk mínusz 3-at, ugye a mínusz-mínusz az megint plusz, vagyis mínusz 6 meg 3, az egyenlő megint mínusz 3-mal, végül pedig a mínusz 6-ból vegyük el a plusz 3-at, a mínusz pluszból mínusz lesz, tehát megint mínusz 6-ból 3, vagyis mínusz 9 az eredmény. Ezzel a videó végére értünk, remélem használni tudod majd az itt elhangzott ismereteket.